Ez az. Gyertek, gecik! Melyik ötök jön? Gyere! Yeti. Megbaszom a száját! Menjen a... oda! Balra! Föl! Le! Balra! Nem jó, megdöglök! Balra! Rákos, geci, Balra! Kurva jó. Ezt nem hiszem el, bazd meg. Hát, ezt figyelj. Balos hordót nem lehet kiásni? Pusztíts ki őket a gecibe. Kis genyók, bazd meg, ott szaladgálnak. Adad. Ott jön, balra. Hagyj jöjjön. Figyelj, átjön. Zú! Átjön. Zú! Számítottam rá. Tüzet akár. Ez már nem akar. Várj, el akar menekülni, menj utána! Bemész elé? Mögötted? Jó lesz, hát figyelj. Ö! Kibaszik vele. Marad, el fog futni! Elfut! Csapdát, A rohadt bélfélekje! állítsa neki csapdát. Ej! Öcsém.